Inkább a megújuló energiákat támogatja a nukleáris energiával szemben a környezetvédelmi államtitkár. Illés Zoltán híradónknak azt mondta, hogy ő azért küzd, hogy a megújuló energiák minél nagyobb szerephez jussanak az országban, de egyelőre sajnos Paks adja Magyarország villamosenergia igényének 40%-át. Az Együtt PM február 2-ára tüntetést szervez a paksi atomerőmű bővítése ellen. Én nem támogatom a nukleáris energia hasznosítását, én a megújulókat támogatom. A környezetvédelmi államtitkár a megújuló energiákat részesíti előnyben. Azt mondta, ha lenne egy időgépe, akkor visszamenne 1969-be és megakadályozna a paksi atomerőmű megépítését. Magyarország villamos energia igényének közel 40%-át adja a paksi atomerőmű, aminek én egyáltalán nem örülök. És nyilvánvalóan, mivel ezt a tényt az előttem járók tehát döntései alapozták meg, tehát én ezzel együtt kell, hogy éljek, nem tudok mit csinálni ezzel, hogy ez létezik, és azt be kell ismernem, hogy a megújulók egyik napról a másikra nem tudják kiváltani ezt a 40%-ot. Illés Zoltán abban bízik, hogy 2020-ra az ország villamos energia igényének 20%-át megújuló erőforrásokból állítják majd elő. Az államtitkár azt mondja, még sok víz lefolyik a Dunán, amíg megvalósulhat a két új blokk megépítése. Hozzátette, a tavaszi választás egyfajta népszavazás lesz Paksról. 5000 milliárd forintot. Az Együtt PM szerint gáz van a paksi bővítés körül, szó szerint is. Szabó Rebeka elmondta, azért csökkentheti ismét 6,5%-kal a gázárát a Fidesz, mert az Orbán-Putyin paktumnak valószínűleg van egy titkos záradéka, ami erre a politikai hátsó szándékkal történő gázár csökkentésre vonatkozik. Azt gondoljuk, hogy ez az akciós gáz, ez kicsit olyan, mint az olcsón vagy ingyen adott drog, hogy ez egy ilyen beetetés, és aztán utána majd függeni fogunk ettől az olcsó orosz gáztól, és adott esetben ezért egyfajta szívességet is kérhetnek majd tőlünk. Az Együtt PM éppen ezért február 2-ára tüntetést szervez az Alkotmány utcába, ahová azokat várják, akik nem akarják, hogy Orbán Viktor 3000 milliárd forinttal eladósítsa az országot.